útra való autós iskola vezetőjét. Jó estét kívánok! Köszöntöm is a kedves nézőket! Még mielőtt belemennénk abba, hogy milyen változások voltak, ez a rendkívüli időjárás, mondhatjuk így is, hogy hol esik, hol hó, hol eső, hol havas eső, mennyire viseli túl sokat, mennyire kell odafigyelni, és mire kell odafigyelni? Úgy érzem, hogy ez az az időjárási körülmény, mely igencsak nagy odafigyelést kíván, hiszen mindig az éppen aktuális időjárási helyzetnek, nedvességtartalomnak, hőmérsékletnek, akár zavaró kötfoltoknak figyelembevételével kell, hogy vezessünk. Ez ugye a természet adta oldal, a másik pedig az, amely nagyon igénybe veszi az emberek szervezetét, hogy orvosmeteorológiai szempontból is egymást váltják a frontok. Tehát nem arról van szó, hogy folyamatosan hideg van akár 2 hétig, hanem szinte egy pár nap alatt is akár 15-20 fok hőmérséklet különbség jelentkezik. Most, hogy jöttem a stúdióba, volt egy nagyon szép látvány, az egyik körforgalomnál szépen megcsúszott az autó, tehát akkor ő nem a körülményeknek megfelelően vette be azt a kanyart. Hát így van, még azt is lehet megemlíteni, hogy a napszakon belül is eltérő vezetési stílust kell alkalmazni, hiszen nem mindegy, hogy kora reggel megyünk, vagy a 11-től 3-ig terjedő időszakaszban, vagy pedig újból, amikor már esetleg a fagyás veszély vagy fagyveszély ismét jelentkezik, tehát az esti órákban. Ilyenkor különben télen jobban oda kell figyelnünk induláskor, tehát jobban át kell néznünk az autót? Hát ezt úgy érzem a saját érdekünk, ami megköveteli, mert elsősorban ugye magunkra, majd utána pedig másokra kell, hogy vigyázzunk, amikor a közúton közlekedünk. Igen, van ez a mondás, itt az adás előtt beszélgettünk, ugye, hogy aki gyalog jár, az gyalog is gondolkodik. Jó lenne, hogyha azok is, akik autóba ülnek, autós ésszel gondolkodnának, mert hát persze van olyan, aki gyalog is megy, meg autóba is ül, de ezt azért nem nagyon lehet ugye észrevenni. Hát azt mondanám erre, hogy ez lenne a cél, amit az előbb említettél, hogy mindenki annak megfelelően közlekedjen, ahogy éppen a forgalomban részt vesz. A gyalogosoknál is azért nagyon fontos arra odafigyelni, hogy indokolatlanul ne éljenek vissza elsőbségi helyzetükkel, ők is azért próbálják egy kicsit így az egésznek a folyamatosságát előteremteni. No, változtak januártól a Kressz vizsga kérdései. Modernebb lett? Hogyan változott? December 22-ével hozott a Nemzeti Közlekedési Hatóság egy ilyen belső szabálymódosítást, melynek értelmében az eddig futó Kressz-teszt adatbázist gyökeresen megreformálták. Úgy mondanám, hogy igazították a jelenkorhoz. Ami elsődleges és fontos változás, hogy a régi ilyen gyerekrajzszerű forgalmi helyzeteket új, a mai kornak megfelelő fotók váltották fel, ahol már igyekeznek a szélesebb körű ábrázolásra törekedni, megjelentek a kombinó villamosok, megjelentek mind-mind olyan helyzetképek, amelyekkel kint a valós életben is lehet találkozni. Tehát egy kicsit olyan életszagúbbá tett. Életszagú lett, így van. Akkor megszűntek ez a fekete bukós isakos... Fejű család már nem közlekedik többet. Már nem közlekedik Miért volt erre szükség? Hát én úgy érzem, hogy azért haladni kell a korral, és valljuk be, ez már kb. 75-80-tól ez az adatbázis az, amely futott eddig. De ugye itt nem csak ez a változás, hanem lassan meg fognak szűnni majd azok a kiadványok, amiben akár benne van maga a válasz is. Így van, a közlekedési hatóság részéről ez egy újfajta törekvés, mely szeretné az oktatásból kivonni a tesztcentrikus jelleget. Ennek az lesz a lényege, hogy eddig, amíg a régi rendszer szerint vizsgáztak a jogosít kívánók, most már nem fogják megkapni kiadvány formájában, legyen ez CD-lemez vagy internetes hozzáférés, a teljes adatbázist kérdés-válasszal együtt, mert pontosan azt szeretnék elérni, akik ezt a rendeletet hozták, hogy haladjunk abba az irányba, hogy értsük meg, amit nekünk autós iskolában elméleti oktatás, vagy pedig távoktatás terén tanítanak, és utána, hogyha ezt megértettük, akkor igazából már egy jól felkészült hallgatónak teljesen mindegy, hogy mit kérdeznek, fogja tudni rá választ. Itt is átment már, mint az oktatás más területén, hogy fontosabb a gyakorlat? Mint az, hogy valaki bent üljön és elképzeli azt a táblát, vagy pedig megy és látja? Ez olyan, hogy medencében, víz nélküli medencében nem lehet megtanulni úszni. De ahhoz, hogy valakiből a közúton jó közlekedő váljék, ahhoz kellenek jó elméleti alapok, és én úgy érzem, hogy most ez egy
jelentős változtatás, ami mehet a jó irányba, de természetesen ehhez megfelelő hozzáállás is kell mind a tanulók részéről is. Forma felépítés terén van-e változás? Tehát például maradt-e az, hogy 10 hibapontot lehet ejteni? Nem változott semmi egyéb, csak a grafika, és még itt említeném meg, hogy vannak úgynevezett beugratós kérdések, melyek az adatbázisban többször előfordulnak. Természetesen ugyanaz lesz rá jó válasz, akár igen, akár nem, de ennek helyét is későbbiek során egy másik kérdésnél felcserélik, hogy a tanuló ne tudja vizuálisan ezeket memorizálni, megjegyezni, mert ez is arra inspirálja őket, hogy próbáljanak logikusan gondolkodni. Aki most szeretne jogosítványt szerezni, az miket szerezzen be? Tehát mi kell ahhoz, hogy B-kategóriás jogosítványt szerezzen? Jelenleg az életkori feltételt említeném elsőként, az alsó korhatára 16,5 év. Ennél fiatalabbként nem lehet beiratkozni egyetlen egy autós iskolához sem. Majd kell neki a saját házi orvosától egy orvosi alkalmassági szakvélemény, amelynek egyes csoportónak kell lenni, ezt hívták régen az úrvezetői jogosítványnak, és utána meg kell ezzel keressen egy autós iskolát, mert a folyamatba vagy rendszerbe bekerülni még most is csak autós iskolán keresztül lehet. Mennyire tudjátok követni ezeket a kresszváltozásokat? Itt most például gondolok arra, akik 20-30 éve rutinból vezetnek, és azért elég sok változás volt az elmúlt években. Ezekről igazából az ember látja, hogy kihelyezték, elvették, betették azt a táblát, vagy esetleg más forgalmi helyzet van, vagy éppen tényleg gyökeresen megváltozottak lesz, de ezekről nagyon-nagyon hallani nem lehet. Hát igen, ez is baj, hogy ez az információ áramlás nem egészen jól működik. Nekünk van egy-két az autós iskola keretein belül egy-két ilyen ismerősünk, akivel nagyon jó kapcsolatot ápolunk, ilyen szakoktatói, érdekképviseleti szerv, aztán a tankönyvünknek az írója, akik informálnak minket erről, de fentebbről sajnos mi sem kapunk információt, csak hogyha böngészük a jogszabályokat, meg mi is figyeljük a napi aktualitásokat. Tehát akkor igazából nem nehezedett maga a vizsga, hanem csak ezek a kis piktogramok cserélődtek fel. Így van, viszont azt is megemlíteném, hogy a kérdések darabszáma azért jelentősen változott, mert eddig azt lehet mondani, hogy egy ilyen B-kategóriás tesztnél az összes előfordulható kérdés ilyen 1000 és 1300 között volt, most ez már fölötte van a 4000-nek, és tervezik további bővítését. Pont ezért is említette a hatóság, hogy nem fog ez megjelenni, mert így nekik bármikor joguk van ezen változtatni, újabbakat betenni, amit esetleg erősebbnek vagy nehezebbnek éreznek, akkor azokat pedig cserélni. Még egy rövid kérdés, van-e arra mód, vagy látsz-e valami perspektívát arra, hogy például azok, akik tényleg már régóta megszerezték a jogosítványt, ezeket az új dolgokat, az új kresszváltozásokat megtanulják például? Hát jelenleg részünkről van egy ilyen kezdeményezés, amit elindítottunk, mert szeretnénk így úgymond élhetőbbé tenni Gyöngyöst autózás szempontjából, mert hiszen ez nem lehet egyéni érdek, ez mindenkinek az érdeke, hogy A-ból B-be jussunk el maradandó alakváltozás nélkül. Ugye így lehet meghatározni ezt a vezetést vicces formában, de ez tényleg társadalmi érdek, hogy senkivel se történjen baj, és terveink között szerepel, hogy akár nyilvánosan tartanánk ilyen kressz ismeretfelújító előadásokat, attól függ, hogy majd kapunk erre meghívást, vagy biztosítanak ehhez majd helyszínt. Ez felhívás keringőre volt. Köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk. Köszönöm én is a meghívást.